első alkalom óta vártam azt a pillanatot, amikor az első rajongómmal fogok találkozni. Na most múltkor beszéltem is vele, legalábbis azt hittem, hogy a rajongóm. Facebookon bejelölt egy csaj, Kis Zsuzsi. Rám ér, azt mondja, hello, szia, nem szia. Azt mondja, te is ott voltál múlt közben félőrülteken és felléptél, ugye? Mondom, igen, miben segít, hetelke esetleg egy autogramot, bármi telefonszámot. Azt mondja, nem, másról van szó. Hogy is hívták azt a srácot, aki múltkor megnyerte? Mondom, Szobácsi Gergő. Ó, tényleg, nagyon aranyos vagy, köszönöm szépen. 2 perc múlva jött az értesítés, Kis Zsuzsanna már nem az ismerősöd. Szóval ilyen nagy volt a sikerem, legalább Gergőnek jó volt. Majd barátnőivel megbeszélik. Na most hát ugye itt volt ez a nemzeti ünnep, nekünk március 15-e, hát biztosan sokan ünnepeltük, én a nagymamámnál ünnepeltem, nála voltam már, rég láttam őt. Nos, nagymamámnál mit tudtuk csinálni, tévét néztünk, neki egy olyan tévéje van, egy ilyen öreg Tesla tévéje van, reggel bekapcsolod, estére a barátok közre bemelegedik, szóval reggel fölkeltünk időben bekapcsolódni, szépen bemelegedjen. Egyébként egyszer nyáron, vagy hát most nyáron, amikor a foci VB volt, nála voltam és meccset akartam nézni. És bekapcsoltam a tévét egy órával a foci meccs kezdet előtt, elrohantam WC-re, nagymamám meg bement szépen az ebédlőbe, jaj, hát ez már megint pazarolja a villant, lekapcsolta a tévét. Visszajövök a WC-zésről, mondom, mama, miért kapcsoltad ki a tévét? Hát nem nézi senki, ne menjen fölöslegesen. Mire megint bemelegedett a tévé, ott tartottunk, hogy holnap megnézhetik az összefoglalót délben. Mamám mondta, hogy nem nézzük meg, mert akkor a szomszédok megy, szóval akkor nem nézzük foci meccset. Na de, leültünk a tévé elé, elkezdtük nézni ezt az ünnepi műsort, és hát kit látunk a tévében, országunk legnagyobb humoristáját, mindenki biztosan ismeri, Orbán Viktor. Orál Viktornak hívom egyébként, mert szerintem csak szopat. Hát azt szerintem egyetértünk mindannyian. Na hát, egy mamám így nézi a tévét, azt mondja, jaj kicsikém, hogy megöregedett ez a Gyurcsányi? Mondom, mama, ő nem a Gyurcsányi, ő miniszterelnök, azt mondja, jó, rendben. Na most én próbáltam figyelni arra, hogy mit mond, egy idő után már nem tudtam követni, annyira ilyen illuminált állapotba kerültem attól, amit mondott. Próbált vicces lenni egyébként, és olyan dolgokat mondott, amit én nem hittem el egyszerűen. Az első dolog az volt, hogy mit szeretnének változtatni. Azt mondta, hogy vissza kell térni az alapokhoz, tehát újra legyenek vármegyék. Még jó, hogy nem költözünk vissza az Ural-hegységig sátrakba, hogy ott éljünk. A második, hogy a rendőrök lovon fognak járni Budapesten. Na most képzeljük el, M7-es autópálya, 2 biztos úr ül a lovon, egy ilyen Porsche 911-es így elhasít 220-tal. Na, le is induljunk. Hát alattad van az Óbendrót, menjünk neki. És így felmatricázzák ezeket a lovakat, hogy rendőrség, patkolunk és védünk, meg hasonló. Szóval erről ennyit. Hát, amiről most beszélünk. Köszönjük szépen, túl a 3 napon. Főleg aztán elhúzol a WC-re, mi? Ó, de rendes. Alátámasztja különben, az elhangzottak alátámasztják, hogy a nagymamák egy része egyszerűen koruknál fogva kreténné válik. Ezt nem merik az emberek kimondani, hogy ahogy öregszik, tényleg ostobul is rettenetesen. Én nem akarok ezzel. Te ezért, ha raksz, már előre tudod, hogy te is hülye leszel, hogy öreg leszel, mi? Itt van rendesen. Az csak segít abban, hogy a gyerekek is hülyék különben szerintem, amikor meg kifejezetten hülyének tartom, még a sajátom sem volt olvas, másfél nem beszélt. Hát hogy egy értelmes ember az tud beszélni, nem? És nem